Szeretettel köszöntelek a mai kávészünetbe. Ma Dusik Andreával fogok beszélgetni, akivel már nagyon régre nyúlik vissza a mi kapcsolatunk, és hát mondhatom, hogy most már azért így barátságá is alakult. Ő 2004 óta foglalkozik pénzügyekkel, és a McPherson Hungary Alapítványnak az elnöke. És úgy kerültünk üzleti kapcsolatba először, hogy pénzügyi tudatosság fejlesztéssel foglalkozott, és ehhez segítettem én módszertani szempontból, és hát számos fejlesztő programot raktunk már össze, aminek hál' Istennek nagyon jó vízhangja is volt. És ami miatt most beszélgetünk, az egy olyan aktualitás, ami azt gondolom, hogy szerintem most nagyon fontos a cégek életében, ez pedig a fejlesztés, a dolgozóknak a fejlesztése, és ehhez van most egy remek eszköz, amit bérenkívüli juttatásként lehet adni. És hát erről kérdeztem szakértőmet, hogy milyen szempontokat érdemes itt figyelembe venni, úgyhogy tarts velünk a következő percekben. Hát szeretettel köszöntelek, örülök, hogy végre eljött ez a nap is, hogy itt tudunk beszélgetni. Én is örülök, hogy itt lehetek veled. És hát kicsikét szerintem rakjuk rendbe itt a fejekbe, hogy szoktunk hallani ilyeneket, hogy most kafetéria, meg bérenkívüli juttatás, szerintem így legtöbbünk fejében ez olyan nagyjából egy is ugyanaz. De ha jól tudom, ez kicsit olyan, mint a rovar meg a bogár esete, hogy ugye nem minden bogár rovar, de minden rovar bogár, vagy valami ilyesmi. Tehát, igen. Hogy is van ez? Mit kell erről gondolnunk? Azt kell tudni, hogy röviden a válasz, hogy minden kafetéria bérenkívüli juttatás, de nem minden bérenkívüli juttatás kafetéria. Ugye a kafetériát úgy kell elképzelni, hogy a cég kitalál egy összetételt, mint egy svéd asztal, kitalálja a dolgozóknak, hogy mit rak ebbe bele, és a dolgozók ebből választhatnak. Ugye ennek különböző módjai vannak, de ugye a bérenkívüli juttatás, mint kifejezés, ennél sokkal szélesebb kört fed le. Tehát akkor az egyiket végülis a dolgozó választja, a másik az meg inkább a munkáltató adja. Itt akár még kötelezhet is, hogy azt mondja, hogy na, akkor te most neked erre van szükséged? Vagy ezt egyáltalán mi alapján fogalmazódjon meg egy cégvezető fejében az, hogy adjon a dolgozónak mondjuk fejlesztést? Hát először is kell, hogy legyen a cégnek valamilyen célja ezzel a juttatással. A legtöbbször ugye valamilyen hatékonyságot akarnak ezzel növelni, eredményességet, sikerességet, elfogadottságot, és ugye erre a cégek hajlandóak áldozni. Inkább úgy mondom, hogy egyre több a cégekben arra, hogy alkalmazkodjanak a piaci igényekhez, és ugye a piaci igényekhez úgy tudnak alkalmazkodni, hogyha olyan eszközöket választanak, amivel növelhetik a dolgozóik eredményességét, sikerességét, hatékonyságát, és ugye ezen keresztül a saját cégüknek az eredményességét, a sikerességét és a hatékonyságát. Tehát akkor az abszolút végülis egy ilyen win-win helyzet, egy ilyen nyertes-nyertes pozíció, mert jó a cégvezetőnek is, mert ugye kedvező adózás, vagy hát gyakorlatilag adómentesen adható, ugye, ha jól tudom. Így van. És ugye jó a dolgozónak is, hiszen ő meg ugye fejlesztést kap, bármilyen fajta fejlesztést. Tehát itt szervesen kell, hogy kapcsolódjon a munkájához, vagy tehát ez mondjuk egy ilyen szakmai tudás, vagy ezt hogy kell elképzelni? Bármelyik lehet, tehát bármit adhat a munkáltató. Elsősorban az oktatást ugye kötelez rá, tehát azt mondja, hogy én szeretném, hogy te elvégeznéd ezt a tanfolyamot, vagy valamilyen képzést, vagy valamilyen akármit, egy oktatáson részt vennél, és nyilván ő olyat fog adni, amit ő a saját cégében hasznosítani tud. Az nem jelent problémát, hogyha ezt a dolgozó a saját életében bármikor később is hasznosítani tudja, mert hogy ugye ha kapott egy tudást, akkor azt már nem lehet tőle elvenni, ezt ugye a szüleinktől is hallottuk, hogy tanulj fiam, mert amit megtanultál, azt soha nem fogják tudni elvenni tőled. És ugye egy óriási előnye, hogy differenciáltan, személyre szabhatóan, korlátlanul és adómentesen adható bizonyos feltételek megléte esetén. Hát ezt gondolom, hogy ez a legnagyobb előnye egyébként ennek, hogy ugye személyre lehet szabni, tehát hogy nem tudom, például nálatok, hogyha most nézed ezt a kis videót, akkor mondjuk van-e nálatok ilyen lehetőség a dolgozóidat, hogyan tudod fejleszteni. Mert én egyébként azt gondolom, és ezt most így a munkám során nap mint nap is látom, hogy az emberi erőforrás, az emberi érték úgymond, az most nagyon
nagyon előtérbe került. Ugye most ennek a helyzetnek a kapcsán ez a vírushelyzet azért ezt nagyon felértékelte, és hát én azt gondolom, de hát erősíts meg, vagy cáfold meg, ha te nem így látod, hogy azért itt a megtartás, az elköteleződésnek a növelése, tehát az szerintem egy nagyon fontos dolog, mert nekem mostanában ez a veszőparipám, hogy sokkal jobb megtartani, és sokkal hatékonyabb megtartani egy dolgozót, és abból kihozni, amit lehet, mint mondjuk újabb toborzás, integrációs folyamatok és egyebek, és ha ezt még ugye lehet adómentesen is beépíteni, akkor ez abszolút egy jó helyzet, nem? Igen, és azt látom, hogy egyre szívesebben adnak a munkáltatók olyan juttatásokat a dolgozóknak, amivel ezt a lojalitást növelik. Szeretnék, hogyha a dolgozók jól éreznék magukat a munkahelyen, hogyha szeretnének ott dolgozni, és lehetőleg valamilyen szinten az ő igényeiket is figyelembe venni, mert hogy ma már nem elsősorban a pénz az, ami motiválja a dolgozókat, a másik pedig, hogy hát vannak olyan hiányszakmák, ahol már jóformán nincs olyan szakképzés, tehát hogyha nekem már van egy dolgozóm, akit betanítottam, aki ismeri a folyamataimat, aki akár home office-ban is tud dolgozni, akkor azt nem igazán célszerű elengedni, mert hogy a bizalom is megvan, hogy hazamerem engedni, hogy otthon dolgozhasson, és ehhez viszont biztosítanom kell a feltételeket. És a másik óriási erőnye, hogy alkalmasint egy ilyen fejlesztő programot a munkáltató akár online formában is adhat. Tehát, hogy rengeteg online eszköz áll rendelkezésünkre, de hogy az összes eszköz közül maga az ember a legfontosabb, mert bármilyen eszközön van, az csak egy ember tudja működtetni. Ez így van. Azért még mindig ugye a gépesítésnek vannak előnyei, de azért még mindig az emberi agy, az emberi hozzáállás, az a fajta emóció, ami van, azért az nem helyettesíthető, is azt gondolom. És így visszatérve egy kicsit pont ezt akartam kérdezni, hogy akkor ezt végül is online programok segítségével egy online anyagot is tudok adni a dolgozónak, tehát azt mondom, hogy mondjuk veszek neki egy online videóból álló sorozatot, valamilyen ismeretanyagot, és akkor azt mondom, hogy hát akkor figyelj, ezt mit tudom én, a következő 3 hónapban nézd meg, és akkor majd beszélünk róla, ha van kérdése. Tehát akkor ez így is működhet ebben a formában? Abszolút, teljesen jól mondtad. A cég azt mondja, hogy megvettem neked, van rá 3 hónapod, de akár 1 éve is lehet rá a dolgozónak, tehát nincs időhöz kötve, nincs haladáshoz kötve, akkor végzi el, amikor akarja. Tulajdonképpen nincsenek kötelezettségei, nincsenek különösebb elvárások a tanfolyam végzésével kapcsolatban, csak az, hogy csinálja meg. És hát lehetőleg az ott tanultakat, vagy az ott onnan szedett ismeretanyagot építse be a gyakorlatba, és használja ugye a cég, elsősorban a cég javára. Igen, ez mindenképp fontos. Ugye most nagyon sokat lehet hallani, vagy legalábbis én most itt sokat foglalkozom a kiégéssel, mint témával, ez a burnout folyamat, ami hát most így azt mondják a kutatások szerint is, hogy ez most sokkal felgyorsultabb ez a folyamat, felgyorsultabban megy végbe, mint úgy egyébként ez a klasszikus kiégés, amire ugye azt mondják, hogy akkor itt ott dolgozik már 15 éve, vagy 20, vagy nem tudom, és akkor szépen így kezd befásulni, és akkor ugye van egy ilyen monotonitás, és akkor ez ugye hatással van rá így nagyon röviden, ugye ezt jelenti, de most ez gyakorlatilag itt 1-1,5 év alatt ez felgyorsult egy ilyen folyamat, és nagyon sok helyen már viszonylag úgymond friss munkavállalóknál is megjelennek tünetek. Hogy nyilvánvalóan itt egy ilyen mentális fitnessre van szükség ahhoz, hogy a dolgozót fent tudjuk tartani, és tovább tudjuk megfelelően foglalkoztatni, akár egy ilyen kis, most így idézőjelbe tettem ezt a mentál fitness, de hogy végül is erre is felhasználható? Hát abszolút, mert a megszokott szürke hétköznapok egyforma rendjéből, pláne ha valaki home office-ban dolgozik, akkor egy ilyen új ismeretanyag, egy új tudás, egy új tudomány egy kicsit ki tudja ebből zökkenteni, egy kicsit másra fog figyelni, elviszi azt a fókuszt, amit a környezet nyom rá, és akkor ott esetleg, ha gyakorlatok is vannak benne, vagy valami kis feladatlapok is vannak benne, akkor meg pláne el kell kezdenie saját magán dolgozni, mert különben nem fogja tudni használni ezt az ismeretanyagot, és azért ez a saját magam fölfedezése, ez szerintem mindig egy nagyon-nagyon izgalmas terület.
Hát ez abszolút, én is ezt gondolom egyébként. Itt most pont azon gondolkoztam, hogy ugye ez nem is tudom mikor volt, de már évekkel ezelőtt, amikor először csináltunk egy ilyen programot felkérésre, ugye az pont ennek keretében volt, tehát akkor igazából ez már nem egy ilyen új keletű dolog, hogy lehet adni az oktatást, mert az már jó pár éve volt, amikor mi elkezdtünk ezen együtt dolgozni, bár ott inkább egy szakmai tudásanyag feldolgozása volt, és ugye ott jöttem én, te a szakmai tudásoddal, én meg ugye a módszertani ismereteimmel, és ebből raktunk össze egy nagyon jó kis anyagot, aminek elég nagy sikere volt, de hogy ezt a cégek egyébként, ezt mennyire, mit látsz a munkád során, ez mennyire tudják, mennyire van ez fókuszban? Tudnak egyáltalán erről? Mert ez szerintem egy annyira jó lehetőség. Vannak cégek, akik igen, akik tudnak erről, és vannak, akik nem. Ugyanis ennek a törvényi hátterét egészen máshol kell keresni, mint egyébként a béren kívüli juttatásokét, illetve hát a kafetériát, ugye, amit mindenki kafetériának, igen, amit mindenki kafetériának hív, ugyanis ezt a személyi jövedelemadó törvény egyes számú melléklete szabályozza, tehát egy teljesen más területet fog le, mint a hagyományosan a hétköznapban elterjedt kafetéria kifejezés. De akkor ez nem is biztos, hogy lehet, hogy valaki tudja, hogy mintha lenne valami ilyesmi, de mondjuk elkezdi keresgélni a kafetéria hívószó alatt, és akkor ott ezt nem is fogja megtalálni. Nem, és hogyha elkezdjük böngészni, teszem azt az interneten a kafetéria címszó alatt, hogy mondjuk kafetéria 2021, akkor sem feltétlenül fogunk ezzel a megoldással találkozni, mert ott lesznek benne a hagyományos dolgok, hogy szép kártya, óvoda, bölcsöde, és hadd ne folytassam, mert ezeket mindenki ismeri, és ez egy egészen különleges terület, és ugye ha figyelembe veszem, hogy ott van a szép kártya, meg amiket az előzőekben említettünk, ezek egy meghatározott összegben adható, ugye háromféle módon, erre most nem térnék ki, de hogy az oktatás az egy teljesen más módszerrel adható bárkinek a cégnél, akinek szüksége lehet valamilyen ismeretanyagra, és korlátlanul és adómentesen. Tehát nincs behatárolva sem, ugyanis ha én azt mondom a dolgozómnak, most csak így példaként, hogy mondjuk el kell végeznie egy angol tanfolyamot, akkor ha azt mondom, hogy adok rá 50 000 forintot, akkor nem fogja tudni elvégezni azt a kurzust, vagy azt a tanfolyamot, ezért gyakorlatilag a törvényalkotónak is, tehát ő is látta ezt a dolgot, hogy ez nem lenne jó, és úgyhogy ez egy korlátlanul adható, tehát hogyha mondjuk van egy menedzserem, aki nagyon-nagyon ügyes, nagyon-nagyon hatékony, imádják a dolgozók, imádják a partnerek, mindenki imádja, akkor őt célszerű fejlesztenem, célszerű tudással is ott tartanom a cégnél. Ha meg nem imádják, akkor meg kell nézni, miért nem, mert lehet, hogy az is fejleszthető. Hát ugye általában ez a... Igen, elvem, hogy nézzük meg, ugye? Igen, hogy jobban szót értsen a dolgozókkal, a dolgozók is megértsék azt, amit ő akar, és akkor ebbe egy kis emberismeret az abszolút hasznos lehet. Akkor ez egy nagyon jó dolog, csak akkor ezek szerint annyira nincs ez a fejekben. Ha csak nem célirányosan keresi valaki talán, mondjuk akkor esetleg jobban rálelhet, nem? Mert szerintem azért legalábbis én, hogyha most picit így kívülről próbálok meg gondolkozni, bár nyilván most ebben ugye benne vagyunk, tehát most már tudom én is egy ideje, hogy hol kell keresni, de ha mondjuk cégvezető lennék, és nem foglalkozom ezzel, csak tudom, hogy van kafetéria, és akkor ez úgy nagyjából megvan a fejemben, hogy mondjuk adok szép kártyát a dolgozóknak, de szeretnék oktatást, akkor valószínűleg nem jutna eszembe, hogy az SZIA törvényt kezdjem el bogarászni. Igen, legtöbbször nem is jut eszükbe. Amikor cégekkel tárgyalok, meg találkozom, akkor meg szoktam kérdezni, hogy használják-e a béren kívüli juttatásokat, és az óriási luk, amit azért sokszor látok, hogy a jogszabályokban megfogalmazott fogalmakat nem értik. Tehát, hogy mit jelent, van egy juttatás, és hogy az mit jelent. Hogy az a valóságban mit jelent, és akkor itt ugye ez a jogszabályok értelmezése, ez egy nagy feladat,
És én ezt látom, hogy ha fölhívom rá a figyelmüket, hogy ismerik ezeket a juttatási formákat, akkor elkezdenek érdeklődni, és akkor elkezdenek utána járni, hogy jó, és akkor ezt hogy lehet használni, hogy lehet ezt beültetni a mindennapokba. De akkor ez megint egy olyan terület, mint amit ugye én is állandóan tolok, és nem véletlenül beszélgetünk most erről, mert szerintem ez egy fantasztikus lehetőség, hogy nagyon sok cég igazából nem tud, tehát érzi, hogy valamire szüksége van, de pontosan nem tudja, mire van szüksége, mert nem tudja, hogy mit nem tud. Ugye ez mindig egy ilyen 22-es csapdája, hogy ugye fel kéne világosítani, és információt kéne adni, úgyhogy nyilván nekünk most nem egy titkolt célunk az, hogy ezzel ugye szeretnénk információt adni, és felhívni a figyelmet arra, hogy ez mennyire fontos, és mennyire egy jó lehetőség, úgyhogy erre egyébként nem véletlenül dolgozunk már egy ideje együtt, és ezeket beépítettük a tapasztalatainkat, és hogyha ez bővebben érdekel esetleg, hogy hogyan tudsz a dolgozóidnak adómentesen és korlátlanul valamilyen fejlesztő programot adni, béren kívüli juttatásként, akkor erre raktuk össze a humánfejlesztési projektünket, amit a kurzuscentrum.hu oldalon meg is tudsz nézni, sőt ott van egy ingyenes lehetőség konzultációra, ahol átbeszéljük a lehetőségeidet, hogy milyen személyre szabott megoldások jöhetnek neked szóba, és mi az, ami segítségedre lehet. És hát erről a témáról meg, ahol pontosan a jogszabályi hivatkozásokat és egy sokkal hosszabban és mélyebbre menő beszélgetést tervezünk, amit pedig majd podcast formájában is el tudsz érni. Úgyhogy ezt igazából kicsit ilyen figyelemfelkeltésnek szántuk. Én nagyon köszönöm, hogy itt voltál, és egy csomó információt megosztottál velünk, és hát akkor innen fogjuk majd folytatni. Úgyhogy nektek meg addig is minden jót, vigyázzatok magatokra, és sziasztok! Sziasztok, köszönöm, hogy itt lehettem!